Játékfigurák! Sziasztok gyerekek! A mai videóban megnézhetjük, hogy Dömi, a dömper elakadt ebbe a nagy homokba, sehogy nem bírt kiszabadulni. Ezért segítséget hívott, és jöttek sorban a járgányok, hogy valaki kimentse. Sehogy előre se tudott menni, hátra se, a kerekei teljesen elakadtak. Úgyhogy a segítség már úton is van, és nem sokára megérkeznek, hogy segítsenek Dömin. Meg is érkezett a hatalmas traktor, fölkötötte a vontató kötelét, ő pedig már próbálta is kihúzni Dömit. Nézzük is meg, hogy sikerült-e neki. Ez a traktor, ez hatalmas, azért nagyon nagy kerekei vannak, nagyon-nagyon erős motorja, úgyhogy valószínű, hogy azért ennek sikerülnie kell kihúzni Dömit. Na nézzük is meg. Elindult a traktorunk, megfeszült a kötél, de Dömi meg sem mozdult. Hiába próbálta a traktor kihúzni. Sajnos nem sikerült neki. Úgy néz ki, hogy ez nem lesz ide elég. Úgyhogy valami erősebbnek kell szólnunk. Hát szóljunk hát a mancsőrjáratnak. Na majd ők biztos, hogy segítenek nekünk. Oké. És érkeztünk ide a mancsőrjárat kis buszához. Nézzük is meg, hogy ki az, aki készen áll most a bevetésre. Itt van fönn Wheeler és a gépjárműve. Itt van Ryder quadja. Nézzük, ha fölnyitjuk. Kit fogunk bent találni? Ó, itt van Rubble, és Chase-nek is a járgánya. Nagyon jó. Vajon itt van Rubble is, és Chase is hátul? Ó, mind a ketten itt várnak a bevetésre. Nagyon jó. Ennyi kutyi, ennyi kis autó, most már meg fogja tudni menteni valószínű a helyzetet. És Ryder pedig ott bent vezet. Azért, nagyon jó. Megyünk is a tett helyszínére. Nézzük meg, hogy ennyi kutyi talán segít-e most már kihúzni azt a nagy dömpert a homokból. Elindult. Nem kell félned, hidd el, meg is érkeztünk ide, a dömperhez. Nézzük meg, a traktort most már le is lehet akasztani. Biztos, hogy ő nem fogja tudni kihúzni a dömperünket. Úgyhogy ő el is megy haza. Köszönjük azért, hogy próbálkoztál, de sajnos nem sikerült. Na de, akkor ki fogjuk választani a mancsőrjárat járgányok közül, hogy vajon ki lesz alkalmas erre a feladatra. Szerintem Rubble mindenféleképpen kelleni fog. Már csak azért is, mert a markolókanállal el fogja tudni hordani a fölösleges homokot, és ezzel ki tudjuk szabadítani a kerekét. Na de, Wheeler, ő is kelleni fog, hogy elhordja ezt a sok homokot. Oké, nézzük is meg, hogy sikerül markolókanállal kiszabadítanunk ezt a dömpit. Nagyon jó, berakjuk Wheelernek a hátsó platójára, és ő majd elhordja ezt a sok homokot, követ. Rubble nagyon nagy erőkkel markolja kifele a homokot. Ó, meg is mozdult a dömperünk. Nagyon jó. Szerintem elég jó ki is szabadítottuk most már ezt a járgányt innen. Nézzük is meg, hogy sikerül-e most már kihúznunk a traktorra. A többiek visszamennek a járgányba. Itt is vagyunk. Ideért a hatalmas traktorunk. Most már ki tudja húzni ezt a nagy dömpert innen a homokból. Szerintem most már menni fog neki. Na nézzük is meg. Juhé, kiszabadult a dömper. A traktor. Sikerült neki kihúznia a mancsőrjárat segítségével. Dömper most már tud menni újra. Tudja hordani tovább a homokot. Nagyon jó. Köszönjük a figyelmeteket. Találkozzunk a következő epizódokban is. Fel a Játékfigurák csatornára, és nézd meg a többi mesét.